Szabó Barnának hívnak, Körmenden születtem, szüleim is körmendiek. Óvoda, általános iskola és gimnáziumot Körmenden végeztem. Gimnáziumra röviden azért állnék meg, mert az én időmben is volt egy olyan feltevés, hogy a Jurisics, a Nagy Lajos, a Kanizsai Dorottya erősebb gimnázium, egy jó tanú gyerek, miért Körmenden tanul? Azért Körmenden tanultam, mert egyrészt már akkor 14 évesen se akartam elszakadni a városomtól, másrészt pedig azért, mert ez a gimnázium megadta azt a lehetőséget, hogy azt a célt, amit elhatároztam magamba, azt első felvételére teljesíteni tudjam, és nem fényezni akarom magamat ez ügyben, csak inkább azt, hogy a helyben maradásomat értsék meg önök. Tehát egy gimnáziumba kapott érdemjegy az lehet szubjektív. De viszont az, hogy egy országos középiskolai versenyen, harmadik és negyedik osztályban a megye összes jó tanuló gyereke, az összes úgymond menő gimnáziumból szerepelt, mind matematikából, mind kémiából az első helyen végezte megyei szinten, sőt országos eredményes voltak, az viszont már objektív dolog mindenképpen. Állatorvos képzés Magyarországon egy helyen van, Budapesten. Elmentem Budapestre. Egyébként ez a hivatás 6 éves koromban fogalmazódott meg bennem, kitartottam mellette, nagy örömmel csináltam végig. Budapesten egy nagyon jó társaság alakult ki, nagyon jó baráti kör, olyan szintű baráti kör, akikkel most is tartjuk a kapcsolatot rendszeresen, évente többször, Debrecen, Budapest, Szolnok, stb. És akkor is, pedig a vonatközlekedés nem olyan kényelmes volt, mint most, és nem olyan gyors, azt az 5-6 órás utat bevállaltam minden hétvégén haza, hogy ne szakadjak el a családomtól, barátaimtól, a Rábaparttól, városomtól. Egyetem elvégzése után kerestek többen. Alföldön akkor az állattartás, és most is sokkal erősebb lábakon állt, úgymond zsíros állásokkal nem is mérlegeltem. Tehát nem volt kérdés számomra, hogy hazajövök, és Körmenden fogok dolgozni. Elkezdtem ezt, és azóta is ezt teszem Körmenden. Feleségem, 2 kislányom, illetve egy kislányom és egy nagylányom. Nagylányom 20 éves, és jogot hallgat Győrben, kislányom 5 éves, és a Dénes Lajos Katolikus Óvodának az óvodása. A önkormányzati múltamról annyit mondanék, hogy viszonylag fiatalon, 1998-ban bekerültem az önkormányzati körforgásba, bizottsági ültag voltam, a Szociális Bizottságban, utána megmérettettem magamat a választásokon, nyertem, utána több cikluson keresztül bizottsági elnök voltam. Abban az időben, a neveket nem mondom, mert mindig változott ciklusonként a név, a szociális szféra tartozott főleg hozzám, erre büszke vagyok azóta is, és mély nyomokat hagyott bennem, ez a szociális fény az mindig erős volt bennem. Jelenleg a pénzügyi és közbeszerzési bizottság elnöke vagyok, és most jött el az idő, hogy polgármester jelöltként mérettetem meg magamat. Egy-két civil dologról beszélnék önmagamról. A Körmendi Gimnáziumi Öregdiákok Egyesületének vagyok az elnöke, illetve Polgári Összefogás Körmendért Egyesületnek, ami 2002-ben alakult Körmenden, alapító tagja voltam, néhány éve az elnöke. Ez az egyesület arra hivatott, hogy zöldebbé, tisztábbá, virágosabbá tegyük városunkat, illetve kezdeményeztük az elmúlt időszakban az advent időszak szebbé tételét Körmend városában, főterünkön. Erről később ki fogok térni. Miért is döntöttem úgy, hogy most itt ülök önök előtt polgármester jelöltként? Hogy hallották, mindig is többet szerettem volna tenni szülővárosomért, azon felül, hogy itt élek és jól érzem magamat. Most eljött az az időszak, hogy polgármester úr abbahagyja a 22 éves tevékenységét, új polgármestert választ a város. Úgy éreztem, hogy
szüksége van a városnak rám. Ez egy áldozat. Meg kell mondani, hogy áldozat a családom részéről is, és az én részemről is. Ezt az áldozatot jól átgondoltam, és a városomért nagyon szívesen teszem meg. Szeretnék visszaadni valamit abból, amit kaptam. Barátokat, családot, a jó élményeket, és úgy érzem, hogy a következő 5 éves ciklusban megváltásom esetén ebbe segíteni tudok a városnak. Nem valami ellen indulok polgármester jelöltként, hanem valamiért indulok. Roppant fontos, úgy érzem. Akik nem mellettem adják le a voksukat, azoknak is egy jobb város szeretnék felépíteni csapatommal mindenképpen. És az egyik fő célunk az, hogy Körmend városában sajnos nagy megosztottságnak a megszüntetését vállaljuk magunkra. Egy egységet szeretnénk létrehozni, ami nem könnyű, de úgy érzem, hogy megoldható feladat, és nem is rövid időbe fog telleni, viszont roppant fontos az, és ez nagyon nagy felelősség én is a csapatom részéről is, és Katona Imre és a csapata részéről is, hogy a kampány időszakában ezt a szakadékot ne növeljük meg az emberek között. Mert hogyha még mélyítjük, akkor még nehezebb lesz ezt az egységet kialakítani később. Szeretném azt elérni, hogy az emberek azt úgy lássák, hogy ez a pohár víz nem félig üres, hanem félig tele. Sajnos most félig üresnek látja mindenki, és remélem, hogy 5 év múlva félig telének látja mindenki. Egyébként valósan soha se lesz tele egyik pohár se, ez se. Nem hatalomvágy késztetett erre a döntésre, és én úgy érzem, hogy annak jelzés értéke van, hogy a kompenzációs listán általában a polgármester jelölteknek megvan az a lehetőség, hogy a lista első helyére kerüljenek. Én az első helyre kerültem, és ennek olyan jelzés értéke van, hogyha nem sikerül polgármesterként behúznom a választásokat, akkor én képviselőként is szeretnék a városért dolgozni, és remélem, hogy a másik oldal is így gondolja ezt. Nagyon sokan felteszik a kérdést, hogy doktor úr, mi lesz velem, vagy mi lesz velünk, mi lesz a kutyámmal, mi lesz a cicámmal. Szeretnék megnyugtatni mindenkit, hogy nekem nem szakmám, nem foglalkozásom, hivatásom van. Ezt a hivatást semmiképpen nem fogom abba hagyni, nem fogom cserbe hagyni az állattartókat. Nyilván ez egy roppant jó időmenedzsmentre van szükség. Én tisztában vagyok azzal, hogy mivel jár jelenleg a hivatásom. Egyébként egy elég kényelmes állapotot tudtam elérni most így 52 évesen, és hogyha úgy alakul a választás, akkor egy kevésbé kényelmesbe cseppenek bele, de egy biztos, hogy a cserbehagyva nem lesznek az állattartók, és az is biztos, hogy társadalmi megbízatásba jelöltem be a polgármesteri megbízatásomat, ami azt jelenti, hogy nem kell felhagynom a szakmámmal, viszont azt mindenkinek tudnia kell, hogy akárhova teszi a beixelést a főállás vagy a társadalmi megbízatás mellett, egy ekkora városnak a polgármestere az 0-24 órás szolgálatot igényel. Nem fizikailag, szellemileg, telefonon, bárhogy. Én ezt felmértem, fogom tudni csinálni, és nem megy egyik se a másik rovására. Végezetül szeretnék motivációm kapcsán 3 személy nevét megemlíteni. A családomon felül. Ők a legfontosabbak. Első, Szabó László, az édesapám. Ő volt az egyetlen, amikor gondolkodtam, hogy elvállaljam ezt a megbízatást, vagy sem, aki egyértelműen le akar beszélni róla. Tudja, hogy miért mondta, ő 1990 után az első szabadon választott önkormányzatba alpolgármesterként tevékenykedett, lehetősége lett volna, ha jól tudom, polgármesterként is tevékenykedni, belelát ebbe a dologba, félt engem. Elmondtam az elképzeléseimet, elmondtam a motivációimat, és most már ő is nekem drukkol, szeretné, hogy polgármester legyek, és úgy érzem, hogy büszke rám, és én is büszke vagyok rá.
Még 2 nevet említenék, indoklás nélkül, egyikük sincsenek közöttünk sajnos, Csák Tamás, és nagyon sok felkiáltójellel Markó Petra, Pettike. Bemutatnám képviselőről csapatomat. Mindannyiukat én választottam. Próbáltam úgy kiválasztani személyüket, hogy régi, új emberek kerültek a csapatomba. A hivatásukkal, foglalkozásukkal bizonyították már rátermettségüket, és nagyon szeretném, hogy a következő önkormányzat képviselőtestület úgy állna fel, hogy mi lennénk összességében, többségben. Természetesen együtt tudunk dolgozni az ellenzék képviselőivel is. Optimistán, jó hangulatba, a programunkra alapozva készültünk a kampányra, és készülünk a város vezetésére is. És átadom a szót, megyünk sorba a választókeretek szerint, bemutatkoznak és elmondják a választókat. Nagyon nehéz megszólalni most, de azért megpróbálok. Az utolsó gondolat az nagyon mélyen érintett, főleg akinek van családja, azt tudja, hogy mit jelent. 1963-ban születtem, Körmenden, és a sors érdekessége, hogy 7 évig a Dénes Lajos utcába laktam, és a 50 évesen pedig visszakértem ugyanúgy az egyes körzetbe, a Rábán alul építkeztem a családommal. Édesanyám, akire nagyon-nagyon büszke vagyok, körmendi szülészeten dolgozott, és nagyon sok körmendi gyermek született a keze alatt. Régebben, mikor még körbementünk vele a városba, szinte nem lehetett haladni, mert mindenki megállította. Édesapám gépkocsi vezető volt, a legnagyobb tisztességbe neveltek minket. Viszont nagyon korán elvesztettem. ...1989-ben nősültem, és hát a Facebooknak köszönhetően azért nagyon sokan tudják, hogy éppen tegnap volt a házassági évfordulónk, a 35. házassági évfordulónk, és az életem párját Körmend Horvátmegyei városrészben találtam meg. Szerelmünknek 2 fiúgyermeket adott nekem, Mátét, aki 31 éves, Martin 26 éves. A sportnak köszönhetem, hogy egyáltalán megismerhettem. A mi családunkat átlengte állandóan a sport. Én eljutottam MB3-as szintig labdarúgásba, a feleségem MB2 szinten kézilabdázott, a nagyobbik fiam kosárlabdázott, a kisebbik fiam pedig MB1-be pingpongozott. Tehát nekünk a hétvégénk mindig a sportról szólt, meg gyakorlatilag az életünk is. Már említettem, hogy visszatértem ide az egyes körzetbe. Hát úgy gondolom, hogy minden körzet nagyon nehéz, de az egyes az különösen, hiszen a belvárosról van szó. A Rába kettészeli, jövünk be a városba. Itt gyakorlatilag, aki idejön, akár turista, akár báraki a bíróságra jön, a földhivatalba, a polgármesteri hivatalba, az mindenki megfordul a belvárosba. Tehát a programnak az első gondolata már az, hogy a belváros mindig legyen tiszta, gyönyörű, és úgy, hogy az, aki idejön, akár turistaként, akár az ügyeit intézni, az olyan jó érzéssel hagyja el akár a főteret, akár a hivatalokat. A második, amiben gondot látok, és azt sürgősen meg kell oldani, az pedig a 7 emeletesnek a belső udvara. Ott egy nagyobb csapadék esetén nagyon sok víz le tud folyni be az Rényi utcába, és ott meg alárassza azt az utcát. Én úgy gondolom, hogy ennek a rendbetétele lenne fontos. Aztán, ami az én választókerületemet érinti, az oktatási intézmények.
azért az enyémben van egy óvoda, van egy általános iskola, van egy gimnázium, tehát ide is azért sokan járnak, ennek az épületeknek a karbantartása úgy, ami a városnak a feladata lenne. Tehát csak az a rész, már hát ezt tudjuk, hogy a általános iskola is és a óvoda is már katolikus egyház működésében van. Ami sarkalatos pontnak érzem, az pedig a Rába hídon való áthaladás. Nem akarom önöket untatni, de én már ugrottam fel úgy a híd pillére, hogy egy autó neki ment annak a szűkítőnek. Valami megoldást kell rá találni, már hetente 2 autó megy ott tönkre, tehát valami olyan megoldást kell rá találni, ami ezt valamilyen át tudja hidalni. Az utolsó olyan gondolat, ha csak a programba, pedig azért az én részemet még érinti a várkert is. Tehát annak a várkertnek annak a visszaadása, annak a karbantartása is fontos feladatok közé tartozik. 1998-ban, bármilyen hihetetlen, a polgármester jelölt úrral indultunk a választáson egy csapatba. Akkor nem sikerült nyernünk, viszont 2002-ben elsőprő fölénnyel mind a 10 körzetet behúztuk, és akkor már közösen voltam én is a polgármester jelölt úrral képviselője a városnak. 1998-tól pedig mostanáig megyei képviselőként dolgozom, és minden erőmmel azon voltam, hogyha bármilyen körmendit, akár személykérdésbe, akár pályázatokba szóba került, abban a pillanatban már vigyázó szememet rá is tettem, és próbáltam segíteni, hogy minél több pályázat érkezzen ide. Hát büszkén mondhatom, hogy az utóbbi időben közel 5 milliárd forint érkezett a városunkhoz. Amit még meg szeretnék említeni, az, hogy több egyesületnek, civil szervezetnek vagyok a tagja, a Polgári Összefogás Körmendérnek a titkára. Aztán amire nagyon büszke vagyok, és hát nem tudom, hogy valaki tud majd utánozni, én minden nagy egyesületnek az elnökségének tagja voltam. A kézilabdának is, a kosárlabdának is, elnöke voltam a futballklubnak is, és amire nagyon büszke vagyok, pedig a legalacsonyabb szint, hogy Horvátnádeján már 13 éve vagyok elnöke a ottani labdarúgó csapatnak. Amióta lehet a TAUS pályázatokon pályázni, minden alkalommal részt vettem rajta, és hát ha valaki kimegy a nádai pályát környékét, akkor azt mondja, hogy ez igen, itt azért már valamit letettünk az asztalra. Tagja vagyok még a Csaba József Honismereti Egyesületnek. Aztán gyakorlatilag most, amit összeírtam magamnak, abban én teljes mértékben végeztem. Ha kérdés merül fel, akkor nagyon szívesen válaszolok rá. Köszönöm szépen. Szeretettel köszöntök mindenkit. Ferenc Csaba vagyok, a második számú választókerület képviselőjelöltje. Én lehet, hogy nem leszek ilyen hosszú, mint Gábor. 1985-ben születtem Körmenden. Az általános iskolát a Somogyi Béla általános iskolában csináltam meg. Utána Szombathelyre kerültem a kereskedelmi és vendéglátóipari szakközép és szakképző iskolába. Az érettségét már itt tettem le Körmenden, mivel a kosárlabda beköltözött az életembe, és elég szépen kitöltötte a napjaimat. 2001-ben kerültem föl a felnőtt csapat keretébe, és máig ott tartózkodom. 2013 óta vagyok a felnőtt csapat kapitánya, és hát közben 2007-ben bekerültem a magyar férfi kosárlabda válogatottba is, és azt 2022. szeptemberéig, tehát addig magamra öltettem a válogatott mezét, amire nagyon büszke vagyok, 2 nyarat leszámítva. Hát számos sikernek a részese lehettem, ezek között volt bajnoki cím, magyar kupa győzelem, illetve
óriási siker volt, amikor a kosárlabda válogatottal a Európa-bajnokságon részt vettünk, és a legjobb 16 közé jutottunk. Ugye ezután úgymond a munkásságomat Prima Primissima díjjal jutalmazták 2019-ben, amire nagyon büszke vagyok. Aztán közben még volt egy olyan is, hogy 2013-ban tulajdonosa lettem a Pepu Körment Kft-nek. Egy igazi családi vállalkozásnak mondható, mivel ketten édesapámmal csináljuk, és közben húgom Kata is szokott segíteni. 2018-ban apuka is lettem, megszületett kislányom Zsejke, és ugye megtiszteltetésként ért dr. Szabó Barna felkérése, hogy vállaljam el a második számú választókerület képviselőjelöltségét. Igazából megválasztásom esetén úgy szeretném képviselni a körzetemet, ahogy azt édesapám is tette, szívvel, lélekkel, tisztességesen, és a választópolgárok rendelkezésére állni minden probléma esetén. A programokról én csak annyit mondanék, hogy ugye a Bástya utcával komoly problémák vannak, és azt fel fogjuk újítani. Megvizsgáljuk a további útfelújítások lehetőségét is, mert azért van ugye a Rákóczi utcai parkolókat is, tehát rendbe kell rakni, mert a csatornafedelek nem sokszor vannak a helyükön. Ugye nagy igény van a játszóterekre, amik szintén nagyon fontosak, hiszen ugye a gyerekek biztonsága és jóléte nagyon fontos szerintem mindannyiunk számára, és az is, hogy az anyukák és a szülők jól érezzék magukat ezeken a játszótereken, és szeretnénk körbekeríteni ezeket, hogy ugye minél biztonságosabban lehessen a gyerekekkel foglalkozni, illetve ösztönözni fogjuk a társasházfelújítási programok folytatását, hogy ugye hozzájáruljunk a környezet építéséhez és az épületek állapotának javításához. Tehát ezt szeretném és szeretnénk végrehajtani. Nagyon szépen köszönöm, ha esetleg valakinek van kérdése, nagyon szívesen állok rendelkezésre, és akkor átadnám a szót. Tisztelt körmendek, tisztelt választókerületi, itt található ismerőseim. Kiskós Ferenc vagyok, Körmenden születtem, választókerületben raktam mindig. Először a Táncsics Máj utcában, utána a Bartók lakótelepen, most jelenleg a Hunyadi utcában, tehát folyamatosan ismerem a lakókörnyezet minden gondját, baját, úgy gondolom. 1957-ben születtem Körmenden, itt végeztem el az általános és középiskolai tanulmányaimat is. Érettségi után a Szombathelyen dolgoztam egy laboratóriumban, majd a Vasivolához kerültem, ahol forgalmi tisztként dolgoztam. Majd a Vasivolán utódszervezeteinél, a Pharmatrans Kft-nél, majd az Universal Trust Kft-nél voltam ügyvezető. 2008-tól 2012-ig pedig a Vas megyei önkormányzat vagyonkezelő Kft. Ügyvezetője, 2012-től pedig a Vas megyei temetkezési Kft. Ügyvezetője voltam nyugdíjba vonulásra még. Munkámra mindig hivatásként tekintettem, hiszen ahogy egykor Széchenyi is írta, ha tudni akarod, hogy egy nemzet mennyire becsüli meg a múltját, nézd meg a temetőit. Hát ezzel én is így vagyok, tehát én nagyon fontosnak tartom a városunkban található köztemetőket, és nagyobb figyelmet szeretnék fordítani a városunkban található valamennyi köztemető állapotára, annak javítására, esetleges digitális fejlesztésére is gondoltam ebben az ügyben. Összességében elmondhatom önöknek azt, hogy több mint 30 éves vezetői tapasztalattal rendelkezem, és úgy vélem, hogy szakmai és vezetői ismeretem birtokában képviselőként érdemben tudnék közreműködni a város irányításának nemes feladatában, amire dr. Szabó Barna képviselő, polgármester jelölt kért fel.
ami felkérést emégyen is megköszönök. Jelenleg én Körmenden élek feleségemmel, 2 gyermekem van, és 2 csodálatos kisunokám. A lányom a Boldogbattyányi Katolikus Általános Iskola igazgatója, fiam az Zánkán dolgozik közgazdászként. Városunk patinás énekkorában a Városi Vegyes Tarban teljesítek immár szolgálatot több mint 20 éve, és én úgy gondolom, hogy a választókerület gondjait megismerve, most, hogy a választókerületet még mélyebben áttekintettem, és ott lakókkal beszélgettem, nagyon fontos itt per pillanat a választókerületben nagyon sok fa található, tehát a Hunyadi úton is, a Rákóczi út mellett is. Nagyon fontos a közterületek folyamatos tisztántartása, takarítása. Én úgy gondolom, hogy ezt a városgondnoksággal karöltve, azokkal együtt, esetlegesen itt a lakók segítségét is kérném. Ott a lefolyókat, árkokat ki kell tisztítani, lompoláskor a leveleket össze kell gyűjteni, és erről gondoskodni kell, hogy azok időben megtörténjenek ezek a feladatok. Nagyon fontosnak tartom a választókeretem szomszédságában található várkert zöld növényzetének folyamatos karbantartását, tisztítását, az előregedő fák kivágását, a szárazágaknak a levágását, ott a növényzet pótlását. Én úgy gondolom, hogy egy élhető várkertet kell a körmendieknek létrehoznunk. Nagyon fontos a választókerületben, már nagyon sok jelzést kaptam az utakról, a járdákról, és a kerékpárútról. Tehát nagyon fontosnak tartom azt a kerékpárút részt, ami a Hunyadi út és a Somogyi Béla út között van, annak a felújítását szerintem sürgősen el kell végezni, és per pillanat azon a legrosszabb állapotban, hogyha valaki a temetőbe kimegy, mondjuk meg őszintén, az a legrosszabb szakasza a kerékpárútnak. És végezetül csak egy beszúrást engedjenek meg nekem, mert az egyik ősöm az 14-től 30-ig volt Szombathelyen polgármestere, Kiskos István, és ő azt mondta mindig, tehát én azt mondta, hogy ő önzetlenül szeretné ezt a munkát végezni, tehát én szeretném kiegészíteni a elmondatunkat, hogy tiszta szívvel, önzetlenül Körmendért és a választókerületért. Köszönöm szépen. Tisztelettel és szeretettel köszöntenék mindenkit, aki megjelent a mai fórumon. Tóth László vagyok, 53 éves, törzsgyökeres körmendi, általános iskolai és középiskolai tanulmányomat is itt Körmenden végeztem, majd 1993-ban Zalaegerszegen a pénzügyi és számviteli főiskolán szereztem közgazdász diplomát, ezen kívül rendelkezem még mérlegképes könyvelői végzettséggel is. Feleségem is körmendi, 2 gyermekünk van, Sára 24, Levente pedig 19 éves. Tulajdonképpen pályafutásom kezdete óta töltök be vezetői, menedzseri munkákat, napjaimat folyamatosan projektszervezésekkel, probléma megoldásokkal töltöm. 91 és 2008 között Körmenden a OTP banknál dolgoztam, itt 12 évig voltam a fióknak a vezetője. Innentől 2008 után tulajdonképpen családi vállalkozásaimat menedzseltem, felnőtt képzéssel, és jelenleg pedig társasház beruházásokkal foglalkozom. Az elmúlt években közel 100 főnek a lakhatásában tudtunk segíteni. A Klauzréten adtunk át egy 43 lakásos társasházat, jelen pillanatban pedig a piacnál építünk egy 15 lakásos társasházat. Önkormányzati munkámat hasonlóan polgármesterről túlral 1998-ban kezdtem. Kezdetben külsős bizottsági tag voltam a pénzügyi bizottságban, majd egyéni képviselőként 2 ciklusban is megnyertem az egyes körzetet. Ezekben az években a pénzügyi bizottság elnöke, illetve a közbeszerzési bizottságnak a tagja voltam. Amire nagyon büszke voltam a képviselői időszakom alatt, az volt, hogy
a lakók szinte bármikor felkeresedtek, nagyon sok problémájukat megoldottam, könnyen elérhető voltam. Én úgy gondolom, hogy ezt most is tudnám vállalni, és igyekeznék a választók gondjait, problémáját megoldani. Ugye 4-es körzetben indulok, tulajdonképpen 25 éves koromig ebben a körzetben éltem, nagyon sok választópolgárt ismerem tulajdonképpen a körzetnek a problémáit, a lehetőségeit. Elődömnek, Citkovics Gyulának is köszönhetően én úgy gondolom, hogy az egyik legrendezettebb körzet jelen pillanatban Körmend, de nyilvánvalóan vannak itt azért még megoldandó problémák. A körzetemben található a Körmendi Központi Temető, amit Feri is itt említett. Én nagyon szeretném elérni a ciklus végéig, hogy tényleg ez a Körmendi temető is egy picit megújuljon. Gondolok itt a bejárattól tulajdonképpen a Ravadalozéig tartó szakaszra, illetve én nekem tényleg egy nagy célkitűzésem, hogy az új rész felé vezető út is legyen leaszfaltozva. Bízom abban, hogy ezt sikerül majd megoldanunk. A temetővel szemben van egy buszmegálló, amit nagyon sok körmendi polgár használ a Tesco oldalán. Ezt nagyon szeretném, hogyha itt egy fedett részt tennénk oda, hogy rossz idő esetén tényleg megoldó beázzanak a választópolgárok. Folytatnám nyilvánvalóan én is az útfeléjutásokat, a körzetben azért voltak az elmúlt években jelentős beruházások, azért van néhány utca, amire ráférne egy kis felújítás. Nagyon sok emberrel beszéltem én az elmúlt hetekben, és tényleg többen kérték, hogy a Platán utcánál van egy játszótér, amit nagyon sok gyermek használ. Kánikulában azt nem mondom, hogy használhatatlan, de muszáj lenne oda valamilyen árnyékolást tenni. Ez is az egyik célkitűzésem, hogy ott ez az árnyékolás megoldva legyen. Én röviden ennyit szerettem volna benni, és köszönöm szépen még egyszer a felkérés polgármester úrnak, ha valakinek kérdése van, szívesen válaszolok. Köszönöm. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Megmondom őszintén, hogy én inkább jobban szeretek mindent csinálni, mint beszélni, de azért most megpróbálom összefoglalni egy pár gondolattal a céljaimat. Faragó Gábor vagyok, 55 éves, bár nem Körmenden születtem, de 2 éves korom óta itt élek. Az első emlékeim ide kötnek, tehát úgy gondolom, hogy joggal nevezhetem magam körmendinek. Általános iskoláimat, középiskolámat itt végeztem, több felsőfokú tanfolyam elvégzése után a Gábor Dénes Főiskolán informatikus mérnök diplomát szereztem. 30 éve dolgozom vezetőbeosztásban, 10 évig a Rábafüzesi Volánspedíció Kft. Képviseletvezetője voltam, és most már 21. éve a Székesfehérvári Központú Karsai Kft. Körmendi telephelyének az igazgatója vagyok. 36 munkásnak adunk megélhetést jelenleg. Körmendi lányt vettem el feleségül, 3 lányom van, a legidősebb 23 éves Anna, ő végzett logisztikai mérnök, a szakmájában dolgozik, középső Dorka 19 éves, ő most készül egyetemre, illetve van egy 13 éves Rózi nevezetű lányom, ő pedig a katolikus általános iskolába jár. Barni felkérésére vállaltam az 5-ös körzet képviselőjelöltségét. Nagyjából 50 éve lakom ebben a körzetben, tehát úgy gondolom, hogy tisztában vagyok a körzet problémáival. Nem vagyok semmilyen politikai pártnak tagja, szeretnék Körmendért és a körmendiekért dolgozni. Voltam már képviselő, éppen a Laci után vettem át a pénzügybizottság vezetését, több éven át keresztül vezettem.
mondanék én is egy-két gondolatot a körzet problémáiról. A teljesség igénye nélkül folytatnám én is az útburkolatok és járdák rendbetételét, kiemelten a Bercsényi utca útburkolata, illetve északi járdája. Gondolok itt a Tököli utca, Macskaköves utcájának a rendbetételére, illetve ott a csapadékvíz elvezetésére. Meg kell oldanunk a régi postaépület lebontását és annak a helyének a valamilyen úton, módon hasznosítását. Aztán gondoltam, menjünk át a vasúton túlra, mert átnyúlik a körzetem, Rózsa utca déli járdájának a rendbetétele. A lakókkal beszélve égető probléma a Deák Ferenc és a Kossuth Lajos utca által behatárolt terület, a régi Palasz helynek a parkolás megoldása, illetve az ott uralkodó anomáliák megszüntetése. Aztán hát a körzetemhez tartozik a Adi 2-4, és mivel a Körmend városa egyik megközelítési pontja az éppen az utca, az ottani állapotokat kellene valahogy rendbe tenni. Azt még nem tudom, hogy lesz, de nagyon szívesen várok ötleteket. Aztán nem akarom elvenni a polgármester jelölt úrnak a gondolatait, de a város érdeke és célom, hogy ezt mindenképpen fenntartsam. Az egyik az uszoda. Több évig a Covid óta be volt zárva az uszoda, a Vizek városa Körmend. Tehát nem engedhetjük meg, hogy egy tanúszodát bezárva tartsunk. Én úgy gondolom, hogy most megnyílt, birtokba vették a diákok is, és ha jól tudom, akkor már a felnőttek is használhatják. Mindenképpen fenn szeretnék tartani ezt az állapotot. Talán amiről még nem esett szó itt a képviselőtársaim részéről, ugye az egészségügyi alapellátást kell nagyon sürgősen rendbe tennünk, mint házi orvos, mint gyermekorvos, mint pedig fogorvos szinten. És csatlakozom Barnához, nekem is van egy vízióm Körmenddel kapcsolatban. Össze kell hozni az embereket. Nem szabad a széthúzásokat fenntartani, ugyanis egy ekkora kisváros csak úgy jut előre, hogyha együtt és egymásért dolgozunk. Nekem a másik oldalon barátaim vannak, és nagyon sajnálom, hogy a világhálón akad egy-két ember, aki megpróbál köztünk visszályt szítani. Úgy gondolom, ők is a maguk módján Körmendért szeretnének dolgozni, nekik is van egy programjuk, nekünk is van egy programunk, de a végén, aki nyer, el kell fogadni a másik oldalt, és együtt továbbvinni a város vezetését. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Nagy tisztelettel köszöntöm én is a megjelenteket. Bár Gabi nem szeret annyira beszélni, de ahhoz képest egész jól sikerült, azt gondolom. Horváth Tamás vagyok, 1985. március 8-án születtem Körmenden. Iskoláimat szintén én is itt végeztem. Kezdtem az idén 50 éves Somogyi Béla általános iskolában, majd szintén itt helyben a Körmendi Kölcsey Ferenc gimnáziumba érettségiztem. Ezt követően mondhatni családi hagyományok útján vendéglátós végzettséget szereztem. 2010 óta vagyok vállalkozó. Kezdetben volt egy egyéni vállalkozásom, még a szépségiparban, tudom, ez annyira nem látszik most rajtam, de volt ilyen is. Majd 2017-től a TH Team Service Kft. Társtulajdonosa és ügyvezetője vagyok. Ez a cég egy catering szolgáltatásokat végző vállalkozás. Többek között ilyen a
a városi sportcsarnoknak a büféje is, és egyéb rendezvényeket is, egyéb rendezvényeknek is a vendéglátását is intézzük, többek között itt a körmendi rendezvényeken is rendszerint kitelepülünk. Közel 3 évig dolgoztam a körmendi járási hivatal kormánytisztviselőjeként. Itt egy kicsit mélyebben megismerkedhettem egy önkormányzat felépítésével, működésével. Röviden magamról ennyit. Örömmel tettem eleget én is dr. Szabó Barran felkérésének, hogy induljak csapatában a 6-os számú választókörzet képviselőjelöltjeként. Hát ebben a körzetben is van tennivaló bőven a következő 5 évben. A teljesség igénye nélkül párat felsorolnék. Ilyen első délről északra haladva a körzetből a Rákóczi utca és az Alkotás utca közötti szervizút felújítása már eléggé esedékes. Ugyanez a sors vár az Alkotás utcára, az Elixír patik, egy kis reklám Ádámnak, az Elixír patikától a Deák Ferenc utcáig. Ez tényleg nagyon kritikus az a szakasz. A 6-os körzethez tartozik a Mátyás Király utcai óvoda és bölcsöde. Itt már ugye elindult egy folyamat, egy új csoporttal bővül a bölcsöde, 48-ról 60 főre bővül a bölcsöde létszáma. Ez elvileg már folyamatban van, de fontosnak tartom, hogy a Mátyás óvoda is továbbra is megkapjon minden lehetséges támogatást, ami a létesítmény színvonalát emeli vagy növeli. A Mátyás Király utcától az Égis új gyáregységéig, tehát ez a volt Eibülnek az épülete, ez a Dr. Orbán István utca. Mindenképpen szükséges egy járda és kerékpárút kialakítása, ugyanis egyre többen használják ezt a szakaszt. Fontos lesz a továbbiakban a Megyfa utca mögötti terület megtisztítása. Ha jól tudom, ez a volt asztalos KTS-nek a területe, és ennek meg kell vizsgálnunk a hasznosításának a lehetőségeit is. Kardinális kérdés továbbá mindig, talán ez egy visszatérő probléma, az Ady Endre utca. Az Ady Endre utca északi oldalának csapadékvíz elvezetése sajnos nem teljesen megoldott, sok árok be van temetve, emiatt nagyobb csapadék esetén felgyülemlik a víz és beszivárog a pincékbe, ez az ott élőknek az életét nagyban megkeseríti. Tehát erre mindenképp megoldást kell találnunk. Szintén az Ady Endre utcából a vasúti felüljárót össze fogjuk kötni egy járdával. Röviden a programokról ennyit. Ha bármilyen területet érintő kérdés, probléma, információ van, akkor keressenek bátran. Köszönöm a figyelmüket. Nagy szeretettel köszöntök én is minden kedves érdeklődőt. Dr. Hadnagy Ádám vagyok, az Elixír gyógyszertár vezetője, gyógyszerész, közgazdás, egészségügyi menedzser vagyok. Ugye a 7-es számú körzetben vagyok képviselő, és ugye a júniusi választáson a 7-es számú körzetnek vagyok most újfent a képviselő jelöltje. Múlt pénteken volt itt egy egészségnap a színházban, és ezen az egészségnapon dr. Nagy Anikó, a Heimpál kórház igazgatónője tartott előadást, és előadásájában a szakmájáról olyan alázattal és empátiával beszélt, amelynek mottója is az volt, hogy minden nap minden nap hálát ad azért, hogy beteg gyerekeket gyógyíthat. Én ugyanezzel az empátiával és alázattal szeretnék dolgozni a körzetemi az elkövetkezendő 5 évben. Ugye igazából tudom a körzetnek a problémáit, tudom, hogy vannak még felújításra váró utak. Itt meg tudnám említeni a Vasút mellékutcát,
illetve a Legény utcát. Vannak még persze járdák is. Mondhatom itt a Katonánál, Katona utcában, illetve a Munkácsi utcában lévő járdákat, és persze természetesen a vízelvezetési anomáliák is vannak még a körzetemben, de ezeknek a megoldására is vannak javaslataim, és az elkövetkezendő 5 évben természetesen ezekre mind pontot szeretnék tenni. Büszke vagyok a 208 tömbnél lévő játszótérre. Ennek ötletgazdája és kiötlője voltam, és azóta is ez a játszótér szerintem Körmend egyik égköve. Igazából legfontosabb, hogy ennek a játszótérnek az állagmegóvását megtartjuk, és az elkövetkezendő 5 évben minden energiámat erre is fogom feltenni, hogy ugyanilyen szép és gyönyörű legyen, mint ahogy most kinéz. Természetesen 2025-ben, ha minden igaz, akkor elkészülhet a körzetemben egy Bringa Park, Pumpa Park nevezetű létesítmény, ami igazából újfent megint a szívügyem, hiszen a körzetben lévő fiataloknak adhat sportolási lehetőséget, tehát természetesen nem csak a fiataloknak, hanem az idősebbeknek is. Ez a Bringa Park, szerintem ez is egy jégköve lehet itt a körmendi fiataloknak a mozgásterében. A külső kórházi parkolót szeretném még felújítatni, ez sajnos elmaradt az ezelőtti ciklusomból. Amellett ugye a békeparkot is szeretném rendbehozni, ha lehet valamilyen pályázati úton, mert ugye ez a békepark, a Bringa Parkkal együtt megint a Körmend egyik égköve lehet. Városi szinten meg szeretném említeni, 3 olyan dolgot szeretnénk megemlíteni, amit mindenképp szeretném egy kicsit egyenesbe vagy rendbe tenni. Az egyik ilyen lenne a háziorvosi alapellátás, ami szerintem az egyik legfontosabb dolog. Ugye a második lenne a munkahelyteremtés, ami szintén nagyon fontos, és én a sport miatt és az ifjúság miatt, meg hát természetesen az úszók szeretet miatt is az úszodának a rendbetételést és a felújítását. Ezek a dolgok azért általában már elindultak, de mindenképp a ciklusban szeretnék erre pontot tenni. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Tisztelettel és szeretettel köszöntök minden jelenlévőt, akik elfogadták meghívásunkat, és jelenlétükkel megtisztelnek bennünket. Geusis László vagyok, csapatunk legfiatalabb tagja. Ősgyökeres horvátnádaljai vagyok, iskoláimat ott kezdtem, középiskolai tanulmányaimat a megyeszékhelyen folytattam. Ezt követően felsőfokú képzéseken gyarapítottam szakmai tudásomat. Kereskedelemben dolgoztam, házas ember vagyok, 2 gyermekünk van, és 4 csodálatos unokából büszkélkedhetem. 1994-ben a Kereszténydemokrata Néppárt akkori vezetői felkérésére indult el képviselői szolgálatom. Szakmai munkám eredményeképpen inkább úgy mondanám, először, hogy Felsőberki és Horvátnádalja városok képviselője lettem. Szakmai munkám és elhivatottságom révén felkérést kaptam a Bartók lakótelep és környéke képviselői tisztségére. Szívesen vállaltam, hiszen nap mint nap a kereskedői munkám ehhez a városhoz. 1900 minden ciklusban, most már 30 esztendeje, a pénzügyi, gazdasági és a városfejlesztési bizottságban dolgoztam, és dolgozom jelenleg is. A 2024-es helyi önkormányzati választásra dr. Szabó Barna polgármester jelölt felkérésére vállaltam a megmérettetést Alsóberki, Felsőberki és Horvátnádaljai város.
A 8 számú választókörzet városunk egyik talán legnagyobb körzet, hiszen 3 részből áll, Alsó, Felsőberki és Horvátnádorban. Ismerem ezen városrészeknek a problémáit, és azokat a gondokat, amelyek az ott élő embereket foglalkoztatják, és ezeknek a megoldását várják tőlünk és tőlem. Mindhárom városrészen a temetőknek vannak olyan akut problémái, amelyek megoldásra várnak, és amelyeket szeretnénk megoldani. Az Alsóberki városrészen a keleti oldalon a kerítésnek a megerősítése, valamint a klímaváltozásnak ellenálló cserjékkel való telepítése. A Felsőberki városrészen a ravatalozónak a tetőszerkezete sajnos nagyon rossz állapotban van, ennek a felújítását mindenképpen meg kell oldani. A horvátnádai városrészen a játszótér, a sportpálya és a temetőhöz kapcsolódó parkolóhelyek kialakítását mindenképpen szeretnénk a legrövidebb időn belül orvosolni. A közvilágításról is szeretnénk néhány gondolatot említeni. Mindhárom városrészen nagyon sok megkeresés érkezik, hogy hol égnek, hol nem a különböző közvilágítási táblák vagy lámpák. Meg kell mondanom, és el kell mondanom, hogy rövid időn belül, tehát várhatóan valószínűleg ebben az évben a régi elavult lámpatestek új ledes lámpákkal fognak kicserélődni, remélem mindenkinek a megelégedésére. A nádolyával kapcsolatosan el szeretném mondani, hogy a szünetváltával, amikor is megkezdődik az óvodában is a szünet, a horvátnádolói óvoda épülete és a udvara teljesen meg fog újulni. Továbbá el kell mondanom, hogy felül fogjuk vizsgálni a horvátnádolói és a Felsőberki Közösségháznak a bérleti díját, és megpróbálunk olyan rendeletet alkotni, amellyel minden ott élő ember és civil szervezet igénybe tudja venni. Bocsánat. A leromlott állapotú utak és járdáknak a felújítását pályázati forrásokból szeretnénk megvalósítani. El kell mondanom azt is, hogy ebben az esztendőben Nádolyán a Magyar Nádolyai utca meg fog újulni, úgyhogy az ott élő embereknek az örömére. Szeretnénk tárgyalásokat kezdeményezni a távolsági buszjáratok település részeket érintő útvonal módosításával kapcsolatosan is. Reméljük ez is sikerrel fog járni. Amit még szeretnék elmondani, hogy szeretném, amennyiben megválasztanak a kisebbségi önkormányzattal is, egy szoros kapcsolatot kialakítani. Amennyiben a csapatunk, talán mint korábban elmondhatom, megválasztásra kerülne, akkor mint egy nagy család, kellő felelősséggel, közös gondolkodással, és mint egy jó gazda módjára szeretnénk szolgálni, hogy fogjuk szolgálni szeretett városunkat és honfitársainkat. A körzetemben tiszteletre méltó, segítő szándékú, hasznos és gondos kritikákat, építő kritikákkal megfogalmazó emberek élnek, akikre számíthatok, és elmondhatom, hogy ők is számíthatok. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Köszönöm szépen. Nekem megtiszteltetés, hogy ez a 8 jelölt, akit felkértem, elfogadta felkérésemet, és egy csapatban dolgozhatunk remélhetőleg 5 évig a városunkért. Megy az idő, a programismertetés, a városi programos ismertetés most kezdődik. Ígérem, hogy mivel száraz anyagról van szó, röviden foglalom össze önöknek. Mindenki a postaládájában meg fogja kapni néhány héten belül egy 8 oldalas újságkiadványunkat, amely részletesen olvashatja a programnak a részleteit. Előrevetíttem azt, a program összeállításában a célunk az volt, ne ötletelgetés, ne lövöldözés legyen. Egy összeszedett, nagyon fontos, valóban betartható,
megfontolt programról van szó. A nosztalgia szép dolog, de úgy érzem, hogy egy kidolgozott programnak, a jövőbelátónak, progresszívnek kell lennie, a mi programunk ilyen. Nem arra épül programunk, hogy másikban keressük a hibát, nem a másik csapattal hasonlítsuk ezt a programunkat, hanem mi a saját ütemtervünk szerint haladunk előre. Így érzem, ez mindegyik roppant fontos. 5 pont köré alakítottuk ki a programunkat. Első pontja, azt a címet adtuk, hogy élőbb és élhetőbb várost építünk. Minden programnak a fő részei arról szólnak, hogy mit fejlesztünk. Szándékosan azért tettük az első pontba ezt, és ez nem egy hivatalos szó, de így magyaráznám el önöknek, hogy társadalomfejlesztés. Tehát emberek gondolkodását, ami az alapcélunk, a megosztottság, az egység létrehozása, hozzuk létre. A legfontosabb az, hogy az infrastruktúra szempontjából ez a város, úgy érzem, hogy jó szinten ki van épülve. Nyilván dolgozni fogunk a további fejlesztéseken, de ezeknek a programokkal és tartalommal való megtöltése a legfontosabb, és ami szintén fontos, ami legkevesebb pénzbe kerül a város költségvetéséből. A program összeállítása előtt, tehát nem most, előtte beszélgetést kezdeményeztem fiatal korosztállyal, idős korosztállyal, kisgyermekes korosztállyal. Mindenkinek felmértük az igényeit, és úgy érzem, hogy az összeállításban ezek kaptak fő szerepet. A legfontosabb az, hogy minden korosztály számára biztosítjuk az elérhető és minőségi szabadidő eltöltés lehetőségét az év egészében. Megtöltjük élettel a főterünket. Az év egészében ez úgy gondoltuk, hogy van egy aktív része időjárás szempontjából a városi szabadidős részeknek, télen van egy passzívabb része. Egyesületünk az előző évben néhány másik civil egyesülettel csatlakozva úgy érzem, hogy látható volt a lakók számára is, hogy egy lépcsőfokot léptünk az adventi hangulat kialakításában a főtéren. Tervünk az, és nem csak tervünk már, hanem megállapodás is születik az ügyben, hogy az idejében már az első emeletre fölugrunk azonnal. Tehát egy nagyot ugrunk, és mondjuk az évek során egy olyan szintre ugrik fel Körmend-város főtere, hogy más városokból is ide fognak jönni az advent időszakban a szabadidejüket eltölteni a családok, kisgyerekek, idősek. Az összes aktív időszakban a főtéren mindig történnie kell valaminek. Roppant fontos. Az, hogy egy ide beillő pergolát fölállítunk, és akár szóljon háttérzenének a fagyizás vagy a kávézás mellé a zeneiskola tanárainak egy kis koncertje, a zeneiskola tanulóinak egy kis koncertje, egy feltörekvő fiatal rockzenés csapatnak a koncertje, sportrendezvények, induljon mindenki újra, fotóverseny, biciklisverseny, minden hétvégén legyen valami történés a főtéren. A főtér környéki épületek nem önkormányzati tulajdonban vannak, de közvetett hatással az önkormányzat tudni fog segíteni azon, hogy ezt az elképzelésüket meg tudjuk valósítani. Olyanokra is gondoltunk például, akik tömbházban élnek. Itt van ez a beruházás, mögöttünk a volt cipőgyár épülete, mi barnabezős beruházásnak mondjuk. Azok a romos épületek eltűntek, lett egy tér. Nekem ilyen vízióim vannak például erről, hogy legyen lehetőség, egy vállalkozó piknikkosarakat, prédeket adjon oda, és aki akar család, és a lakásból ki akar szabadulni, akár a várkertbe, a várkerti tó környékére, akár erre a térre, egy kis kertmozival kerítve, legyen lehetősége eltölteni a szabad idejét. De ezek már csak ötletelgetések, tehát nem a program főpontjai, csak hogy nagyjából megértsék, hogy miről van szó ebben a főpontban. Kiemelt figyelmet fordítunk a városi közterületek gondozására, megerősítjük a városgondnokságot. Igen, ez se kerül pénzbe. Az a szemléletet kialakítani az itt lakókban, ami mondjuk tőlünk nyugatabbra lakókban már kialakult. Ez munka, de szerintem motivációs eszközökkel, akciókkal ezt rendbe tudjuk hozni. Ha nem is Magyarország szinten, nyilván Körmendre gondolkodunk, körmendi lakók szinterén. Miért van az, hogy ott kevesebb a szemét? Miért van az, hogy ott gyakrabban van nyírva a fű? Úgy érzem, hogy
meg fogjuk tudni találni a módját annak, hogy a városlakókat rászoktatjuk erre. A Batthyány kastély hasznosítását és a várkert fejlesztését szakmai szempontokra építve valósítjuk meg. Tehát itt is lehetne ötletelgetni. Vannak is ötleteim, amik ebben az állapotában is megvalósíthatók a várban, a Szalaterén, a Galéria épületében, a várkertben. Állami tulajdonról van szó, a működtetés a város csinálhatja, de itt valóban szakmai alapokra kell helyezni ezt. A várkertben történt egy komoly felmérés, budapesti szakemberek készítették el, harcolni és lobbizni fogunk az összegért, hogy elinduljon ennek a kivitelezése, de úgy érzem, hogy a városlakók, akik a várkertbe járnak, tapasztalhatják azt, hogy az elmúlt egy évben már változás elindult ez ügyben is. Kiemelt városi értéként kezeljük a körmendi sportéletet. Legyen szó egyéni, vagy csapatsportról, amatőr, vagy profi szintről. Roppant fontos. Kettes nagy pontunk, lendületbe hozzuk a helyi gazdaságot. Az emberekkel beszélve a munkahely létesítés mindenkinek problémája. Tegyük tisztába a dolgot, Körmenden munkanélküliség nincs, sőt, vállalkozó ismerőseim keresik a munkaerőt és nem találják. De egyébként attól függetlenül ez egy teljesen jogos igény. Én úgy fogalmaznám meg, hogy minőségi munkahelyeket kell teremteni Körmenden. Helyünk van rá, adottságunk van rá, a logisztikai helyzetek és adottságok Körmennek az roppant kedvező ez ügyben, ezért tenni kell, lobbizni kell minden szinten. El kell találni azt a méretet, hogy olyan szintű cégek települjenek ide, hogyha besokallunk, ne vendégmunkással legyünk tele, de viszont azoknak az igényeit tudjuk kielégíteni, akik nem szeretnének ingázni Szombathelyre, Zalaegerszegre, Szentgotthardra, Ausztriába, hogyha szeretnék, Körmenden találják meg a kedvező munkahelyüket, és ez elindít egy olyan folyamatot is a városban, hogy a már meglévő munkahelyeknél, mivel megindul a munkahely mobilizáció, egy kicsit akár a béreket is tudja emelni. 3. fő pontunk, biztosítjuk az elérhető és fejlett egészségügyi, szociális és köznevelési ellátásokat. Körmend legfontosabb tőkéjét a körmendi emberek jelentik, és ezek az ügyek, amiket említettem a 3. pontban, nélkülözhetetlenek a testi, szellemi és szociális jóléthez. Ennek az egyik alpontja és a legfontosabb, és az első, fenntartjuk az egészségügyi alapellátást. Igen, valóban, tehát nincs Körmenden jó helyzetben jelenleg az egészségügyi alapellátás. Én beszéltem körzeti orvossal, gyerekorvossal, a hivatalban ezzel foglalkozó kolléganővel, megkérdeztem, arról van-e szó, hogy lejön egy orvos, lehetséges orvos munkahelyet keresni Körmendre, és megnézi a rendelőt, megnézi a város, és azt mondja, nem, én nem szeretnék Körmenden dolgozni. Nem ilyenről van szó. Érdeklődés sincs. Nem körmendi egyedi problémáról van szó, országos problémáról van szó. Az önkormányzat elkezdte már a munkájába, beépítette azt, hogy az alapellátás terén minél csábítóbbá tegye az orvosoknak, hogy elfoglalják a praxisokat. Ezen tovább fogunk dolgozni, és meggyőződésem, hogy személyes kapcsolatok kellenek hozzá. Én például gyerekgyógyász szinten elkezdtem már ezt, reméljük, hogy sikeres lesz, hogy ide jöjjenek és itt dolgozzanak. Körmendi kórház. A felújítás megtörtént, és az egyeztetések folyamatosan folynak. Egyet viszont be kell látni szintén. Magyarországon, nem Körmenden, nem Vas megyében, Magyarországon, és egyébként tőlünk nyugatabbra is, Európában, sőt az egész világon a központosítás felé halad az egészségügy. Ez így van nálunk is. Vas megyében a Markusos kórház, a központi kórház, Körmenden kórház jelenleg a szakrendeléseket viszi, így is még nehezen tudnak szakorvosokat biztosítani hozzá, ezeket erősíteni fogjuk. Nagyon jó lenne, hogy a passzívból az aktívabb ellátás felé tudnánk tolni a kórháznak az ellátási szintjét, egynapos sebészetre van esély, a kórház alkalmas rá, viszont aki azt ígéri körmendi lakóknak, hogy szülészet lesz Körmenden, az nem mond igazat, mert ez nem a polgármesteren, nem az önkormányzaton, nem a képviselőtestületen múlik, hanem ezt tudomásul kell venni, hogy tehát központosítás irányába folynak a dolgok.
azt megígérhetem, hogy minden szintű egyeztetés és lobbizást megteszünk, hogy még jobban használjuk ki a felújított kórházunkat. Felújítjuk Horvátnádai óvoda épületét, udvarát. Megnyert pályázatunk van, idei évben ez teljesülni fog. Bővítjük a Bóbita bölcsőde csoportjainak számát, szintén megnyert pályázatunk van. Rövidesen össze fog jönni. Az 5-ös alpont ennek a nagypontnak: fejlesztjük az időskorú lakosok számára nyújtott városi szolgáltatásokat. Nem tudok pontos dátumot, körülbelül 20 éve lehetett, amikor olyan szerencsében volt részem, hogy én voltam a Szociális Bizottságnak az elnöke az időtájt is, hogy egy olyan szociális hálózat, intézmény alakult ki Körmenden, ami akkor az ekkora városnak, tehát a 10.000 fölötti, kicsivel 10.000 fölötti városba olyan szintű ellátást biztosított a város lakóinak számára, ami példaértékű volt országos szinten is. Vannak kötelező és nem kötelezően ellátott feladatok ez ügyben. Roppant sok olyan feladatot akkor létre tudtunk hozni, amely azóta is példamutató, nem csak megye országszinten. Igény van rá, és amit jeleztünk, az időskorúak szempontjából olyan szintű igény van rá, hogy várósorok vannak, mindenképpen lobbizni fogunk érte, hogy tudjuk bővíteni ezen lehetőségeket számukra. 4-es pont. Folyamatosan fejlesztjük a városi infrastruktúrát. Ugye ebbe bele tartoznak azt, hogy folytatjuk az utak és a járdák felújítását, amit említette Ferenc Csaba képviselő úr, a Bástya utcának a Sétál utcától a körforgalomig tartó szakasza megnyert pályázattal fel fog újulni. Szeretnénk bővíteni a városi kerékpárút hálózatokat is. Parkolási gondok mindenhol vannak, Körmenden is, nem egyedi probléma szintén, nem egyszerű megoldani, törekedni fogunk rá, gócpontok alakultak ki, és plusz parkolóhelyekre van szükség mind a belvárosban is, mind pedig a lakóterületeken is. Nem egyedi probléma szintén. 20 éve 3 lakásonként volt 1 autó, most 1 lakáson tartozik 2-3 autó, de dolgozni fogunk rajta. Megvalósítjuk a városi közvilágítás teljes korú korszerűsítését, ezt is ígérni tudjuk. Több éve várunk rá, hogy legyen pályázat kiírva a korszerűsítésre, ez eddig nem történt meg. Ha ezután se fog megtörténni, akkor a város saját erejével ezt akár hitelfelvétellel meg fogja oldani. Sötétben a biztonságunk roppant fontos, nem anyagi kérdés, és ez egy másik dolog, hogy egyrészt sokkal világosabb lesz a város, sokkal biztonságosabb lesz a közlekedés, harmadrészt pedig hatalmas energiákat tudunk megspórolni ezzel a fejlesztéssel. Kezeljük a felgyűlölből csapadékvíz elvezetésének problémáját. Vannak gócpontok, említették a képviselőjelölt urak. Haladunk a csapadékvíz elvezetés rekonstrukcióján Körmenden, előbb-utóbb végig fogunk érni a városon. Mostani időjárási viszonyokban az hirtelen lezúdó esőknél valóban akadnak problémák, sorra fogra kerülni és orvosolni fogjuk őket. Infrastrukturális fejlesztéseket valósítunk meg a körmendi temetőkben, tehát 4 temetőről van szó, a 3 kisvárosrész és a főtemetőnkről. A képviselőjelölt urak említették, szükséges, a temető mindenkit közvetve érint, szakember van a brigádunkban ez ügyben, sokat fogunk előre haladni, ígérhetem. És az 5-ös fő pontunk, továbbra is megőrizzük a városi költségvetés egyensúlyát. Na ez az a pont, ami úgy érzem, hogy a mi programunkat felelőssé teszi, nem felelőtlen ígérgetésbe. Tehát roppant sok problémát meglátunk mi is, de azt tudomásul kell venni, hogy költségvetési megkötések vannak, és ez fontos, hogy megtartjuk ennek a stabilitását később is. Itt a csapatban 3-an vagyunk olyanok, említették Faragó Gábor, Tóth László és én, akik pénzügyi bizottság elnökként dolgoztak már az önkormányzatnál, ez ügyben szakember van. Be kell látni, hogy egy ilyen városnak a költségvetése, tehát mondjuk a 2023 évi lezárt költségvetés főösszege, éves főösszege 6 milliárd 385 millió forint. Ez egy hatalmas összeg, tehát ez egy nagy cég.
Ezt át kell látni a polgármesternek is, át kell látni a bizottságoknak is, felelőtlenül ezügybe ígérni nem szabad, de a fejlesztéseket ettől függetlenül meg kell tenni. Nyilván ennek a pillérei azok lehetnek, amiket felsoroltunk az 5 alpontba, hogy szeretnénk a pályázatkezelő kapacitását fejleszteni az önkormányzatnak, minden politikai lobbit kihasználni pénzszerzésre az önkormányzat szempontjából, és a szakmai szempontok. Én röviden ismertettem programunkat, még egyszer mondom, hogy részleteiben is mindenki meg fogja kapni a saját postaládájában, illetve reményeim szerint elkezdtük már a munkát, személyesen én is, és a képviselőjelöltek is fel fogják keresni a lakókat. Ott még elmondhatják problémájukat, felvetéseiket, és mindenre igyekszünk megoldást találni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és innentől átadom a kérdésekhez a szót. Köszönöm.